amit behozott hozzám gazdapapírt, én most ezek nekem van vagy 8 dossziém, ami egyelőre én féltve őrzök 3 helyen leadva közjegyzőnek. Az egész Hajdú-Bét ügybe. Mert ezeket, megmondom őszintén, én még most sem merem elővenni, mert még most sem vagyok biztos, hogy nem kapnak el érte. Igen, én fölvetettem ezt a kérdést Veres János miniszternek, megint nevet mondok. Frakcióülésen. Azt mondta rá, hogy itt annyi sok helyen kéne visszaadni az áfát, hogy ez megringatná a költségvetést. Én mondtam, legalább az áfát adjuk vissza. És higgy el, szerkesztő úr, hogy én hozzám olyan feleségek jöttek, akinek a férje felakasztotta magát. Mind a mai napig élnek még ezek a feleségek. Olyanok jöttek hozzám, hogy mindenük elúszott, és engem, mikor már rendkívül erős frakció támadásba lendültem, hogy legalább bocsánatot kérjen az akkori fejlesztési ügynökség vezető, majd később miniszter, Bajnai Gordon, kérjen, akkor engem egyszerűen behívottak a frakciórodába. Ez nem titok, hát ez nem volt titkosítva. Nagyon kemény dolgok hangzottak el, kezembe volt a dosszié, és mondtam, hogy akkor elővegyem a dossziéval ezt a papírt, hogy igaz-e vagy nem. Azt mondta rá a Bajnai úr, hogy nem kell elővenni, tényleg úgy emlékszik, hogy így volt valahogy. A Lendvai Ildikó már így csinálta a fülével, hogy én nem hallottam semmit, mikor én mondtam. És utána Katona Bélával maradtunk ketten, és én megmutogattam a papírt. Meg lehet kérdezni Katona Bélát. Én megmutogattam minden papírt. Ott bizony akkori gazdáktól kapott papírok alapján nagyon komoly felelősség volt, és a legnagyobb felelősség, a legnagyobb probléma számomra, akik mindig az emberekért küzdöttem, hogy legalább arra nem volt képes, hogy azt mondja, hogy elnézést, elcsesztem emberek, bocsánatot kérek tőle.